Jóval több diáknak nyújt nemzetközi képzési lehetőséget a januártól induló Erasmus Plus program. Újdonság, hogy a tanulás és továbbképzés mellett jövőtől a sportolásban is segíti az egyetemistákat. Az Erasmus Plus programot az Európai Parlament fogadta el keddi strasbourgi plenáris ülésén. Ez lényegében az Unió eddigi külön-külön működő mobilitási programjait egyesíti. Egyrészt sokkal nagyobb költségvetéssel gazdálkodhat, ez 40%-kal több pénzt jelent, tehát pontosan 14,7 milliárd eurót. És ez körülbelül eddigi tapasztalatok szerint számolva 4 millió pályázót jelent, eddig körülbelül 3 millióról volt szó. 2007 és 2013 között Romániában körülbelül 80 000 diák tanult uniós ösztöndíjjal, tájékoztatott Sógor Csaba EP képviselő. A Szapiencia MT ettől a tanévtől kapcsolódott be az Erasmus programba. A marosvásárhelyi karról már ebben a félévben 24 diák tanul külföldön, jövő félévben ugyanennyien utaznak ki. Az, hogy új résztvevőket vonnak be, illetve az, hogy eddig volt ez a szabályzat, miszerint egy hallgató csak egyszer vehetett részt az Erasmusban, most ezt a szabályzatot eltörölték. Az Erasmus az Európai Unió egyik legsikeresebb és legelismertebb programja, amely egyetemi hallgatók mobilitását segíti elő Európában. Azt remélik, hogy a kibővített Erasmus Plus segít majd a fiatalkori munkanélküliség csökkentésében is.